Félrerántja a kormányt, és melyik helyre nem jó irányba. És nem találok az utcámba miattad. Fölmegy a járdára. Filmekben ilyenkor repül a zöldség, és menekülnek az emberek. Ezt remélem nem látta senki. Az a fránya telefon. Kutatások bizonyítják, hogy az érzelmi kényszer, ami arra visz bennünket, hogy folyton rá kell néznünk egy érkező üzenetre vagy egy hívásra, az autózás közben milyen potenciális baleset veszélyt jelent. Hogy ne csak innen a fotelből elemezzünk, Rusznák András igazságügyi gépjármű szakértő barátomat pakoltuk bele a helyzetbe, bizony neki is meggyűlt a baj egy érkező SMS-sel, és természetesen ott volt a mindig mindenhol felbukkanó kéklámpás jármű is. Az első körben Andrásnak természetesen sietnie kell, chat üzeneteket kap, amikre folyamatosan válaszolnia szükséges. Áj, pont most kell ez is. Elkezd kapkodni, ugye jött az üzenet, meg kell nézni, és szépen lehetett látni a kikerülésnél, pont az utolsó pillanatban vette észre a búját. Sebességnél felé, micsoda, nem is értem, amit ír. Bizonytalan, tehát kimaradnak másodpercek, amikor néz a telefonjára. Hát ez legalább 2 kiló. Innen lehet többek között észrevenni azt, hogy valaki telefonozik, hogy lelassul, egy ilyen lehetetlen sebességgel megy, tehát nem túl lassan, nem túl gyorsan, egy vállalhatatlan sebességgel, és elkezd szögletessé válni az autónak a kezelése. Viszont ezt a lejtőt nagyon szépen megoldottad, tehát azért itt inkább a telefon helyett a feladatra figyeltél. Hát a végét félkézzel túlkormányzom itt is. Muszáj sietni egy picit, mert nem fogunk odaérni. Kigyorsítasz, majd aztán hirtelen fékezel. A következő feladatban a jármű hirtelen megcsúszik, és ebből kellene visszahozni egyenesbe. És kicsúszott, tehát itt ugye megint csak zavart, én azt gondolom, az egy kéz. Ezt remélem nem látta senki. Nincsen, hogy csak fél másodpercre nézek le, mert ahhoz, hogy értelmezni tudjam az üzenetet, valamit ki tudjak rá találni, ott kell vele időt töltenem. Ez alatt pedig súlyosan pörögnek a másodpercek és a 15 méterek másodpercenként. Átlagosan egyébként 4,3 másodpercet nézel le egy chat üzenetre, akkor a számoljuk könnyen, és ez az igaziból ez a vakuumvezetés. És nem találok az utcámba miattad. Fölmegy a járdára, tehát nem egyenesen megy, hanem arra ilyen fölmegy a járdára. Filmekben ilyenkor repül a zöldség, és menekülnek az emberek. Itt most sziréna hangjelzés érkezik, és ki kell találni, hogy melyik oldalról jön a hang. Hol vagy? Utolsó pillanatig gondolkodtam, hogy merről jön. És ugye megint csak a testtartásod az nagyon érdekes, hogy abban a pillanatban kiesel a biztonságos ülés pozícióból, előrehajolsz, és tekingetsz jobbra-balra, hogy mi hol van. Most mögé ér egy rendőrautó, fény és hangjelzést használ. Azt mondja, hogy... Ott az autó valamit kell csinálja, viszont ami nagyon nagy hiba, balra használtál irányjelzőt. És félrerántja a kormányt, és melyik helyre nem jó irányba. Szerencsétlen örülünk, hogy kitalált, hogy melyik oldalról kell kerülni. A második körben már nem kell chat üzenetekre válaszolnia, viszont sietnie kell, és természetesen megérkezik valahol a pályán a rendőrautó. Én itt látom a tekintetet, érzed, ez a te köröd, András. Tehát most jön a tiéd, nincs zavaró tényező. És nem csúszol le a kanyarról, majdnem az íven mész. Ugye itt a váltás, itt van egy különbség. Nem rohan a szituáció után, hanem kicsit előre látja, picit mentálisan a helyzet előtt van, és így megfelelően tud rá reagálni. Na jó. Ó, csak nem utánam jöttök. És irányjelzőt használtál, és a szűkebb folyosóba mentél. Hát ennyit jelent az, hogy felmérted, láttad, mi van előtted. Büszke vagyok, és nézd meg, ez jól sikerült. Ez jó. Hát amikor nem zavarjuk, a túlkormányzott járművet simán megfogod, ez szép volt, én azt gondolom. És az időstressz azért még mindig ott van. Abszolút. És betalálok az utcámba. Fejét látta, tehát nem ment előre, csak simán nyugodtan az ülésből jobbra-balra tekingetett, és megtalálta a megfelelő utat. És megérkeztél, ugye, hogy egy sztárhoz illik. Köszönjük szépen. Ez igen. Láthattuk hát, mennyi problémát képes okozni egy vezetés közben használni próbált telefont, még egy jó sofőr esetében is. Arról nem is beszélve, hogy egy pluszban érkező kéklámpás járműre ilyenkor már nem jut elegendő mentális kapacitás. Adj utat, ments életet!